Adjunk hozzá egy új kontaktsávot. Válasszunk ki egy olyan hangszert, amihez több artikuláció is tartozik. Most 2 fogunk betölteni egy kontakton belül. Az első hangszer a port A1-es MIDI csatornát figyeli, a második hangszer pedig a port A2-es MIDI csatornát. Létrehozunk egy egyszerű dallamot a teszteléshez. Mivel ez a sáv az 1-es MIDI csatornára van állítva, így csak az egyik kontakt hangszert halljuk. Ahhoz, hogy több artikulációt is tudjunk használni, létre kell hoznunk egy expression mappet. Ezen belül pedig az összes artikulációt meg kell adni, amit használni szeretnénk. Azt is beállíthatjuk, hogy az artikuláció egy-egy hangra vonatkozzon, vagy folyamatos legyen. Adhatunk nekik nevet, szimbólumot, amit a kottában szeretnénk látni. Most pedig beállítjuk, hogy melyik artikuláció melyik MIDI csatornára küldje a hangokat. Az első az 1-es csatornára, a második a 2-esre. Állítsuk be, hogy ez a csatorna melyik expression mappet használja. Az artikulációkat ugyanott állíthatjuk, mint a hangerőt, de előtte létre kell hozni egy vezérlősávot. A típusa legyen artikuláció per dinamika. Most már ugyanazokat az artikulációkat látjuk, mint amit az expression mapben megadtunk. A staccatissimo egy-egy hangra érvényes, a sustain pedig az adott hangtól folyamatosan. Láthatjuk, ahogy lejátszás közben változtatja az artikulációkat, és ezzel együtt a MIDI csatornát is. Ezt a kontaktban is meg tudjuk nézni. Az expression mappeket el is menthetjük és felhasználhatjuk más projektekhez, vagy akár másik hangszerösszeállításokhoz is.